Sziasztok! Birmingham New Street vasútállomás. Itt vagyunk a zöld zónában, mert a Birmingham New Street állomás zónákra van osztva. Ott a háttérben nem tudom mennyire látszik, ott a kék zóna, és Ozzy a bika, amiről egy short videó készült, mert Ozzy Osbourne Birmingham szülött, a Black Sabbathnak, és Ozzy Osbourne-nek nagyon sok emlék helye, meg ilyen elnevezés található itt róluk. Most a lényeg az, Platform 11A 52 CrossCountry South to Leicester. This South Group was also inclusive of Parkway 19 Hinkley, Melbourne and Leicester. Platform 11A 52 CrossCountry South to Leicester. Na, szóval a lényeg itt a bemondás után, hogy CrossCountry-val fogunk menni, de nem azzal, amit bemondott, hanem 9 óra 22-kor fogunk menni. CrossCountry vonattal. Az út nem fog sokáig tartani. És Leicesterben egy kicsit a város is megnézzük, meg az űrközpontot terveztem megnézni ott. Úgyhogy tartsatok velem mai túránkon. Nem tudom mennyire hallottak a nagy zajban, de ott egy West Midlands vonat, az pontosan nem tudom, hogy melyik. Halad ki egy másik. Egy CrossCountry megint csak, ez egy nagy sebességű vonat. Csalódulásbára megy, ami nem ilyen vonattal foglalkozik, Class 170-nel a Stansted Airportra, legalábbis ha jól látom, akkor az lesz a mi vonatunk, a Class 170-es. Stansted Airport, via Cambridge, na mi odáig nem megyünk el, csak Leicesterig, de ezzel a vonattal.
Igazából másmilyen, mint a mások általában. Thank you for watching. See you soon. Goodbye.